Makó Péter vagyok, a Csík zenekar klarinétosa, és köszöntöm a 7 éves Korzó üzletházat. 7. születésnapját ünnepelte május 9-én a Korzó. Szabolcs-Szatmár-Bereg megye legnagyobb bevásárlóközpontjának szülinapi színpadán idén is csinos modellek mutatták be a legdinamikusabb trendeket, valamint sztárvendégek minicsokra szórakoztatta a közönséget. A szervezők pedig most sem feledkeztek meg a gyerekekről, nekik többek között a Burattino Bábszínház előadásával kedveskedtek a mágikus 7. születésnapon. A miniszínpadon nyuszik bújócskáztak, a gyerekek pedig igazán beleélték magukat a történésekbe. Elpúlt megint! Nagyon nehéz ilyen hosszú időszakot összefoglalni. Rengeteg minden történt a bevásárlóközpont életében. Ugye ez a projekt elemeiben határozza meg most már a belvárosnak a mindennapjait. Talán ez is volt a célja, és hát 7 év alatt elértük azt, hogy évente 4 millió látogató jön el hozzánk. A 4 millió látogatóból kb. 2,3-2,4 millió vásárlás zajlik nálunk. Én úgy gondolom, hogy Nyíregyháza kiskereskedelmében ez egy nagyon komoly szelete a tortának. A Korzó 7. szülinapján a New Level Empire pörgette fel igazán a közönséget, a srácok szülinapi ajándékkal is készültek egy alig pár napos saját szerzeménnyel. I am the son of the sun. You're the girl in the daylight. I am the son of the sun. You're the girl in the daylight.